az volt az apropója, hogy nagyjából elkorrodálódtak a csövek, ugye 26 éves épületről beszélünk, és nagy igénybevétel miatt nem volt más választás, csak kicserélni a fűtési rendszert, ez teljesen új és korszerű rendszer, és sikerült az összeset kicserélni. Úgy kezdődött az egész történet, hogy 19-ben pályáztuk meg, akkor egy céggel szerződtünk, és ugye 20-ban a Covid miatt leállították a pályázatokat, aztán 21-re sikeresen megnyertük, és 21. május 25-én kezdődtek a munkálatok. Egész nyáron folytak, és szeptember 1-ére sikerült befejezni, úgyhogy rekordidő alatt. Nagyon örülünk, de ez egész végig úgy ment, hogy a gyerek kiköltözött a szobámból, kicserélték a csöveket, a radiátorokat, aztán a gyerekek visszaköltöztek, szóval eléggé ilyen erőltetett menetként ment végig. Ahol most vagyunk, az a hőelosztó központ, igazából itt látszik leginkább. A kazánokat is kicseréltük, bevezettük a gázt is, és itt ebben a helyiségben osztódik meg az egész főépületnek a fűtésrendszere, innen kapják a keleti-nyugati folyosók alsó-felső szintje, illetve a mosoda és a konyha külön, és ezek a rendszerek tudják egymást helyettesíteni, tehát elvileg, hogyha valami probléma van, a régi rendszerre sajnos az volt, hogy ha egyszer bedüglik, akkor bedüglik az egész, így viszont egyik tudja másikat helyettesíteni. A másik alternatívája, hogy a melegvizet sikerült megoldani, eddig a melegvizet egy külön kazánnak kellett az év 365 napjában melegíteni, tehát egész nyáron is kellett üzelni, és most már mindegy rendszerről megy, tehát akár gázzal, akár árammal, akár pedig tűzifával tudjuk ezeket megoldani, ezeket a dolgokat. Így nyáron már nem kell fűteni, reménység szerint. Az ukrán állam még mindig nem támogat, de ennek több oka is van, mi magánintézmény vagyunk, és mint magánintézmény az állam nem vállal át tőlünk feladatot. 75%-ban Betlen Gábor alapkezelő ZRT a fenntartunk, 15%-ban egyéb alapítványok, és 10% önrészünk van.